Ez itt a Checkout Surányi Ferivel, egy podcast webshop vezetőknek, akik nem csak nyereséges céget akarnak, hanem közben jól is akarják érezni magukat. Tippek, történetek és őszinte beszélgetések, hogy ne csak a bizniszt csináld jól, hanem az élet nevű játékot is. Hello, itt Surányi Ferenc, és a mai beszélgetésünknek azt a címet adtam, hogy a pofáres két zseniális módja webshopok számára. Miről lesz ma szó? Fogok neked hozni két olyan nagyon-nagyon tipikus mintát, két olyan módszert, aminek, hogyha csak a jeleit is érzed magadon, akkor mindenképpen maradj velem, mert nem csak arról fogunk beszélgetni, hogy mi az a két leggyakoribb módszer, ahogy cégek, webshopok tönkre szoktak menni, hanem arról is fogunk beszélni, hogy mi okozza ezt, hogyan fogod magadon ezeket észrevenni, és a legfontosabb, hogy hogyan fogod tudni ezt elkerülni. Viszont egy picit hadd menjek vissza az időben, és amikor ezt a felvételt készítjük, az 2026. január. Nálam minden év úgy telik, hogy a november az nálam eléggé erős szokott lenni, akkor az átlagnál picivel többet dolgozom. Viszont nagyjából december 1 környékén a gépet lecsukom, és nagyon-nagyon szoktam figyelni arra, hogy abban az évben én a gépet már többet ne nyissam ki. Ez az egy hónap, ez a magánéletemről szól, a családomról szól, utazásról szól, kikapcsolódásról szól, viszont ha teljesen őszinte akarok lenni, akkor az egy hónap, ez a checkout számomra azt is jelenti, hogy teljesen friss szemmel fogok tudni ránézni a vállalkozásomra, teljesen friss szemmel fogok tudni ránézni saját magamra, a piacunkra, a jövőnkre, és ebből hoztam neked most néhány gondolatot. És amikor novemberben átnéztem az éves számainkat, és átnéztem az ügyfeleinket, akkor néhány nagyon-nagyon fura adatra lettem figyelmes. Az egyik adat, ami szerintem számodra is izgalmas lehet, az az, hogy 2025 volt az első év, amikor a magyarországi elkereskedelemnek a forgalma az összességében nem nőtt. Egy másik adat, amit már egy pici nyomozással derítettem ki, hogy 2024-ben a KKV webshopoknak picivel több mint 5%-a az tönkrement, becsődölt, megszűnt valamilyen módon. 2025-ben, ezek még csak becsült adatok, amiket most fogok tudni mondani, de kb. 6,5-7%-a a KKV webáruházaknak tönkrement, becsődölt, valamilyen módon megszűnt. És amikor egy picit tovább nyomoztam, akkor találtam egy nagyon izgalmas kutatást, amit 2024-ben végeztek, és megkérdezték a magyarországi KKV tulajdonosokat, hogy érzik magukat. És ebből hoztam neked most néhány adatot, amit szeretnék neked felolvasni, és a pontosság kedvéért ezeket most nézném, hogy nehogy rossz adatot mondjak neked. 2024-ben több mint 300 magyarországi KKV vállalkozót kérdeztek meg, hogy érzik magukat, és a következőt mondták. 29% tapasztal magán teljes mértékű kiégést, 2,5-szer nagyobb a depresszió valószínűsége ezeknél a cégvezetőknél, mint az átlag magyaroknál. A megkérdezettek több mint 40% azt mondta, hogy a legstresszesebb élmény számára a vállalkozás, 63% küzd valamilyen típusú alvászavarral, 80% mondta magáról azt, hogy túl sokat dolgozom, és egyszerűen kezdek kiégni, és 67% érezte magán azt, hogy már kiégett, de mondta azt, hogy bár kiégtem, elfáradtam, de mégis az úton tovább kell menni, dolgoznom kell tovább. Hát finoman szólva nem ez a jövő, amit szerintem megálmodtunk magunknak akkor, amikor vállalkozók lettünk, vagy akkor, amikor úgy döntöttünk, hogy webshopot szeretnénk indítani. És azon gondolkoztam, hogy mi a fene történik itt, miért van ez. Még egy adat, amihez kapcsolódik, ez már kicsit személyesebb lesz. Soha annyi ügyfelünknél nem tapasztaltunk olyat, hogy tönkrement a vállalkozása, megszűnt, mint 2025-ben. 2024-ben egyébként ugyanezt mondtam, hogy akkor nem tapasztaltam ennyit, azóta kb. 20-22%-kal ez a szám tovább emelkedett, és azon gondolkoztam, hogy mi a fene történik itt, milyen úton haladunk. És amikor ezeket a cégeket megnéztem, akkor találtam közöttük több olyan cégvezetőt, akinek a forgalma rendkívül nagy mértékben nőtt. És ott álltam, és azt néztem, hogy te jó Szűz Mária, a webshopoknak nő a forgalma, és mégis földbe állnak. Több közülük FA kategóriába került, ugye felszámolás alá került. Mi a fene történik? És bármennyi cégvezetőt hívtam fel, mindig azt tapasztaltam, hogy vagy az A forgatókönyv szerint jutottak csődbe, vagy pedig a B forgatókönyv szerint jutottak csődbe, és mindkettő út nagyon-nagyon pontosan, hát így lézer pontossággal elválasztható volt egymással. És a tünetek teljes mértékben megegyeztek. És ennek mentén jó néhány olyan vállalkozást találtam még, akikkel az együttműködésünk folyik, viszont ugyan ezeket a tüneteket látom rajtuk, és felhívtam őket is, és elbeszélgettem velük, hogy érzik magukat, mi történik náluk, és nagyon hasonló életútról számoltak be, és arra gondoltam, hogy ha ez a podcast beszélgetés másra nem
sem lesz jó, mint arra, hogy ennek a néhány számomra nagyon fontos cégvezetőnek elküldöm ezt a beszélgetést, és megpróbálom őket rávenni, hogy kérlek, vedd észre, hogy ugyanazon az úton haladsz, és ugyanannak az útnak ugyanaz lesz a végeredménye, és erről az útról le tudom őket téríteni, mert egyébként majd fogunk róla beszélni, hogy nagyon-nagyon könnyű róla letérni, tehát nagyon könnyű azt elérni, hogy ne ezen a rossz úton haladjunk, hanem egy olyan webshopot, egy olyan céget tudjunk felépíteni, ami tudja szolgálni a cégvezető érdekét, ami tudja szolgálni azt, hogy a webshop tud növekedni, tudja szolgálni az ügyfeleknek az érdekét, mert az ügyfeleknek is az az érdeke, hogy egy stabil, jó minőségű vállalkozástól vásároljanak, akire mindig lehet számítani. Szóval, ha csak ennyit el tudok érni, akkor már megérte ez a felvétel. Mi ez a két út? Nézzük az első utat. Az első út az nagyon tipikusan az, hogy a webshopnak a forgalma éveken keresztül megreked, nem tud növekedni, és nagyjából minden évben ilyen -0 környéki eredményeket ér el. Ezek a cégvezetők, amikor ilyenekkel beszélgetek, vagy beszélgettem, akkor nagyon-nagyon hasonló dolgokat mondtak el, és ezek pedig a következők voltak. Figyelj, Feri, nagyon nehéz helyzetben vagyunk. Az elmúlt években egyszerűen semmit nem tud nőni a forgalmunk, sőt, több esetben vissza is estünk. És egyszerűen ilyen helyzetben nincsen más lehetőség, mint a marketingre kevesebbet kell költenem. Korábban még volt reklámügynökségünk, viszont egyszerűen nem jöttek a számok, veszteségesek voltunk, nem térült meg a marketingünk, úgy nem volt más lehetőség, mint hogy visszavegyem a saját kézbe. Úgyhogy ma a marketingünket tipikusan most már én csinálom, viszont ha meg kell néznem az elmúlt évek költéseit, akkor azt lehet látni, hogy egyre kevesebbet költünk, mert egyszerűen nem térül meg. Figyelj, Feri, nagyon-nagyon sokat drágult a PPC marketing, egyre kevésbé vagyunk hatékonyak, és akkor itt szokott jönni egy olyan mondat, ami arról szól, hogy miért nehéz az ő piacuk. Van, aki azt mondja, hogy a Temu meg a Shein térnyerése miatt esett vissza az ő bevétele, van, aki arra hivatkozik, hogy külföldi más szereplők jelentek meg az ő piacán, van, aki arra hivatkozik, hogy szürke importból származó termékekkel leverték a terméknek az árát, és már nem tudnak nyereségesek lenni. Tehát mindig van valamilyen külső ok, ami miatt a marketing már nem tud megtérülni. Rendre feljön az a téma, hogy a cégnek van hitelkerete, viszont ez teljes mértékben ki van merítve, és nem igazán találjuk ebből a kiutat. Elmondják, hogy már nagyon-nagyon fáradtak vagyunk, és elmondják, hogy hónapról hónapra, de valamilyen módon, hogy fogalmazzam, sakkozni kell a számláknak a kifizetésével. És van még egy visszatérő momentum. A hónap eleje ezen cégvezetők számára mindig az átlagnál sokkal stresszesebb két okból. Egy, ha van munkatárs, akkor bért kell fizetni. Kettő, most fogja megtudni, hogy majd mennyi áfát kell fizetnie, és mindig azon gondolkozik, hogy úristen, ezt mi a fenéből fogom kifizetni. Tehát ezek azok a tipikus tünetek, amit nagyjából szóról szóra ezek a cégvezetők visszamondtak, és aminek egyébként az útja, illetve az útnak a végeredmény az mindig ugyanaz, egy nagyon-nagyon lassú kiégés, egy nagyon-nagyon lassú tönkremenetel, amikor tönkre fog menni a cég, tönkre fog menni benne az ember, és általában amit lehet látni, hogy utána a céges veszteségeket megpróbálják valamilyen magánvagyonból kifizetni, tehát lehet, hogy el fognak adni egy ingatlant, lehet, hogy felvesz valamilyen személyi kölcsönt, és ezeknek az utaknak rendszeresen az a vége, hogy ezek a vállalkozók azt mondják, hogy oké, ezt én itt abba hagytam, visszamegyek inkább alkalmazottnak. Szerintem, amikor vállalkozók lettünk, akkor nem egy ilyen jövőt álmodtunk meg magunknak. Viszont nézzük meg a másik utat. A másik út az teljesen eltérő. A másik úthoz egy személyes sztorit hadd hozzak be. 2025-ös évben a legnagyobb ügyfelünk, akinek a legnagyobb hírlevél listája volt, aki a legtöbb forgalmat hoz nekünk, tehát a legmagasabb számlákat fizette ki nekünk, az teljesen váratlanul egyszer bejelentette, hogy szeretné az összes webshopjára, több webshopja is volt, az összes webshopjára az együttműködést megszüntetni. Úristen, mi történt? Nem jól szolgáltatunk? Rendkívül jók voltak a számok, nagyon-nagyon magas eredményt tudtunk hozni mi is, és lehetett látni a számokból, hogy minden évben nagyon dinamikusan nő a cég. Ez egy 2-2,5 milliárdos bevételű cég. És megkérdeztem, mi történt, és mondta, hogy figyelj, Feri, itt van a sztorinak a vége, őszintén szólva annyira jó a kapcsolat, hogy nem szeretnénk nálatok is fent hagyni tartozást, úgyhogy most szeretnénk ezt a folyamatot megállítani, és eznek a cégnek így ebben a formában vége. És arról beszélgettünk, hogy mi van a háttérben. És ez a másik tipikus mód, ahogy webshopok, cégek tönkre tudnak menni, hogy rendkívül dinamikus forgalom mellett egyszer csak ugye semmiből jön az info, hogy a cég földbe állt és teljesen fizetésképtelenné vált. Ennek van még egy nagyon fontos sajátossága, hogy ezek a cégek rendre óriási nagy tartozásokat halmoznak fel, általában több 10 vagy akár több 100 millió forintos hitelkeretet hagynak maguk után, amit nem fognak tudni kifizetni, és ezek azok a cégvezetők, akik
mindent megtesznek azért, hogy legalább a magánvagyonukból valami maradjon, és ennek a végeredménye az, hogy ha nem sikerül a magánvagyont megvédeni, akkor gyakorlatilag nem csak a cége ment tönkre, nem csak a saját élete, egyébként nem csak az egészsége meg a párkapcsolata, hanem gyakorlatilag a gyermekek a jövőjét is igazából ezen az oltáron feláldozta. Lehet, hogy most nagyon-nagyon negatívnak tűnök, viszont inkább szeretnék negatívnak tűnni, és kicsit felrázni egyes cégvezetőket, hogy ezen az úton haladsz, és állj meg ezen az úton, ne menj tovább, és szeretnék hozni egy megoldást, hogy mi az a megoldás, ami erre az útra le tud téríteni, mint hogy túlságosan pozitívnak akarjak tűnni. Úgyhogy ezt a két irányt látom, és akkor a kérdés az, hogy oké, de a cégvezetőknek webshopot mekkora részét érinti ez. Van egy 18 000 fős adatbázisunk, amin webshopok vannak rajta. A 18 000 fős webshop adatbázisunkról mi tudjuk, hogy milyen cégek vannak mögötte, ugye adószám, és a adószámból már rendkívül könnyű lekérni a céges eredményt. És amikor megnézzük ennek a 18 000 magyarországi KKV webáruháznak az adatait, akkor a következőt látom. 1,17%-a az, akinél van értelmezhető üzemi vagy üzleti eredmény. Tehát nagyjából 100-ból picivel több, mint egy webshop az, amelyiknél van bármilyen értelmes eredmény. Kicsit lefordítva ezt nagyon egyszerűen, 100-ból 99 webáruháznak nem volt értelme üzletileg egy éven keresztül működnie. A webshopoknak kb. 2%-a az, aki az elmúlt években, tehát több évet, hogyha vizsgálok, akkor volt olyan eredménye, amelyik mondható úgy, hogy hát ezért már megérte felkelni. A webshopoknak kerekítve 98-99%-ánál nincs értelmezhető üzemi, üzleti eredmény a beszámolók alapján. A webshopoknak nagyjából 70-valahány százalékánál jelentős veszteség látszik az elmúlt 3 év távlatában. Tehát ezeket mind összeadjuk, és akkor itt érkezünk meg oda, hogy értelmet nyer az az adat, hogy hogyan lehetséges az, hogy a webáruházaknak, a KKV magyarországi webáruházaknak 5-6%-a évente gyakorlatilag tönkre megy, vagy éppen más módon, de lehúzza a rólót. És mi ebből a kiút? Oké, Feri, most már jó alaposan fölbedöngöltél már mindenkit. Mi ebből a kiút? És ebből a kiút igazából egy dolog, amit megvizsgáltam minden olyan webáruháznál, akik nem voltak eredményesek, és megvizsgáltam minden olyan webáruháznál, akik eredményesek voltak, és kerekítve 100% biztonsággal egy dolgot mindegyik webshop, aki eredményes volt, csinált, és akik pedig nem voltak eredményesek, annak több mint 95%-a nem csinálta, és a maradék 5%-nál pedig lehet látni, hogy mondjuk azt, hogy csak részben alkalmazta. Ez pedig az, hogy szeretnék tisztán látni. Szeretném látni a számaimat. Szeretném látni, hogy a cégem profitot termel, eredményt termel-e vagy sem. És ha látom, akkor tudni akarom, hogy mit kell tennem, hogy ezek a számok nem jó irányba haladnak. Hogyha több podcast adásomat már megnézted, akkor erről a témáról nagyon-nagyon sokat beszéltünk. Hogyha esetleg a profit képletemről még nem hallottál, nem nézted meg, akkor nézd meg azt az adást. Több cégvezető mondta, hogy az életét változtatta meg az a fajta gondolkodásmód, amit abban az epizódban bemutatok. Hogyha nem láttad még azt az epizódot, ahol a controlling rendszerről beszélek, akkor nézd meg, mert több webáruház azt mondja, hogy enélkül nem szabadna vállalkozni, akik azt az adást megnézték, és elkezdték alkalmazni. Úgyhogy ha bármelyik részét felismerted magadon, amit az előbb elmondtam, és azt mondod, hogy oké, ezen az úton én nem akarok végigmenni, nézzük, hogy mi a megoldás, akkor erre a legfontosabb megoldás az, hogy tisztán kell látnunk az eredményeket, hogy merre haladunk. Lehet, hogy ma pici a webáruházad, akkor egyébként főleg tisztán kell látni. Ha nagyobb a webáruházad, akkor meg még inkább, mert akkor lehet hihetetlenül nagy csődöket összehozni. Úgyhogy nézzük, hogy mi szükséges ahhoz, vagy mik azok a legfontosabb tényezők, amivel rendelkeznünk kell ahhoz, hogy ne ezen az úton haladjunk. A legfontosabb, hogy bármilyen adatbázisnak, bármilyen kimutatásnak, de lennie kell minden egyes napról, hogy az adott napon a webshopod profitot termelt, vagy éppen veszteséget. És itt van egy nagyon-nagyon fontos pont, hogy amikor egy webáruház tulajdonossal beszélek, és elkezdem faggatni a számairól, akkor nagyjából azt szoktam látni, hogy van 5-10 kérdés, amire a webshop tulajdonosok olyan 1 percen belül tudnak válaszolni. Tehát például, mennyit költöttél a múlt hónapban marketingre? Mennyi volt a bevételed? Mennyi volt a rendelésed? Hány rendelésed volt? Hány kosár? Mik a húzó termékeid?
mekkora az átlagos kosárértéked, a webshopban milyen típusú látogatók voltak. Erre a legtöbb webáruháznak a tulajdonosa olyan 1 percen belül tud válaszolni. Viszont amint elkezdek ilyet kérdezni, hogy oké, mennyi profitot termelte az elmúlt 1 hónapban, mekkora ár és tömeg volt egy átlagos kosáron, mennyi volt a cégedben a fix költség, mennyi volt a cégedben a változó költség, egy-egy feladott csomagra, amit feladsz, azon nagyjából mennyi a csomagolási, adminisztratív, egyéb járulékos költség, ami a konkrét csomag feladásához kapcsolódik, és ehhez még átlagosan mekkora csomagszállítási díj tartozik. A hónap végén a futárszolgálat, mint szolgáltatás, ugye, amit te közvetett módon, de a futárszolgálatok révén ugye te szolgáltatsz az ügyfeleknek, azon keresel, vagy éppen buksz. És ezekre a válaszokra általában az szokott lenni az első 2, nem mondjuk, hogy hát ezt majd a könyvelőm megmondja, vagy a könyvelőmtől majd megkérdezem. Aztán, amikor elkezdem a többit is még kérdezni, akkor rendre azt látom, hogy nagy üveges tekintettel néznek rám. Úgyhogy ha ezekre a kérdésekre te magabiztosan gyorsan tudsz válaszolni, akkor legyen magadra nagyon büszke, mert abba az 1%-ba tartozol, akiknek a cége garantáltan fejlődik. Én ezt így látatlanban tudom, hogy ha ezekre a kérdésekre tudsz válaszolni, akkor te céged biztosan nem a rossz úton halad, és a te céged biztosan látványosan fejlődik. És amikor valaki megkérdezi, hogy mi a webáruházak, tehát a sikeres webáruházatnak a titka, akkor mindig azt szoktam mondani, hogy egyetlen titok van, ami nem titok, hogy legyen valami olyan versenyelőnyöd, ami a cégednek olyan előnyt eredményez, aminek tükrében a céged nem tud veszteségesen működni. És mi az, hogy versenyelőny? A versenyelőny bármi, amit a céged ma alkalmaz, és ettől te eredményeket érsz el, tehát ettől a céged működik, jól működik, és egyre jobban működik, tehát ez igaz rá, és a versenytársaid nem alkalmazzák. Tehát ez nagyon fontos, hogy versenyelőny bármi, amit a céged alkalmaz, ettől a céged jobban megy, és a versenytársaid nem alkalmazzák. És hogyha azon gondolkozol, hogy mi lehet a te versenyelőnyöd, akkor érdemes megnézni, hogy igazából hogy működik a céged. És hogyha a 100-ból 99 webshopot megvizsgálunk, akkor 99-re igaz lesz az, hogy nagyjából ugyanolyan webshopban, nagyjából ugyanolyan marketing stratégia mellett, nagyjából ugyanolyan marketing költés mellett, nagyjából ugyanazokat a termékeket árulja, azokat kb. Ugyanott szerzi be, kb. Ugyanúgy logisztikázza, kb. Ugyanúgy csinál mindent, tehát kb. Ugyanaz minden, és a végén azt várja, hogy jobban fog menni a cége, mint az átlag. Nem fog jobban menni, mert mindent ugyanúgy csinálunk, tehát ha mindent pont úgy csinálunk, mint a többiek, akkor pont ugyanolyan eredményt várhatunk el, mint a többiek, és a többiek azok éppen mennek csődbe. 100-ból 99 webshopnak egyszerűen nincs Magyarországon, a KKV kategóriában nem nagyon van jövője. És erről az útról kell nekünk tudni letérni, és hogyha azt kérdezed, hogy mit tudok tenni annak érdekében, hogy legyen egy versenyelőnyöm, akkor azt mondom, hogy a legegyszerűbb az, hogy legyen egy alapszintű controlling rendszered, amineket képes megmutatni azt, hogy ezen a napon profitot termeltem-e vagy sem. És akkor erre azt mondod, hogy oké, de honnan a fenéből szedjek ilyen adatokat? Van egy korábbi adásom, ahol csak a controlling rendszerekről beszélek, és több lépésen keresztül mutatom be, hogy mik a legegyszerűbb controlling megoldások, amit néhány munkaóra után már be lehet kapcsolni. Tehát ilyen 3-5-8 munkaóra, ilyen fejlesztés után már látni fogsz eredményeket. De a legegyszerűbb mód, hogyha tényleg a nulla verziót nézzük, akkor legyen egy Excel táblát, ha más nem, akkor hetente, ha más nem, akkor havonta, amiben csak annyit beleraksz, hogy ennyi volt az eladott termékekből származó bevételem, ennyi volt a futárszolgálatra kiszámlázott díj, amit én ráraktam a számlákra, amit az ügyfelek nekem kifizettek, ennyi volt ezen termékeknek a beszerzési ára, itt zárójel nyílik. A webáruházaknál mi látjuk az adatokat, hogy mi van feltöltve a webáruházba. A webáruházaknál nagyjából nem látunk webshopot, akinél a beszerzési ár fel lenne töltve. Na most, ha nincs feltöltve a webshopba a beszerzési ár, és máshol sem tárolod, akkor honnan a fenéből tudod, hogy éppen keresel-e rajta, vagy éppen buksz a végén? Az, hogy van árrésed, azt gondolom, hogy sejted, hogy van árrés, de az, hogy keresel rajta, vagy bukunk, azt nem igazán tudjuk. Szóval a beszerzési árat tudnod kell, ha más nem, akkor menj be, hogy a ShopRental vagy ugyanaz webshopod van, menj be a webshopba, és akár tömeges importtal, akár csak KB-ra, de töltsd ki a beszerzési árakat, mert az az első pont, hogy egyáltalán láthatsz bármit, hogy a hónap végén tudunk-e nyereségesek lenni. Szóval legyen egy Excel táblád, ahol látod a bevételeket, látod a futárszolgálatra jutó bevételeket, ez majd fontos lesz. Alá be tudod rakni, hogy milyen olyan költségeid valami, ami konkrétan a megrendelésekhez kapcsolódik, tehát például a webshopnak a költsége, a marketingnek a költsége, az olyan banki költség. A banki költséget, ha megkérdezed a könyvelőt visszavenőleg, szerintem telefonban meg fog neked mondani, hogy mennyi banki költséged van. Egyébként üljél, amikor meg fogod kérdezni, mert a banki költség mindig olyan szám, amit hogyha korábban nem vizsgáltál, akkor valószínűleg le fog esni az állad. Zárójel bezárva, szóval banki költség.
Vidd fel ebbe az Excel táblába azt, hogy az elmúlt 1 hónapban mennyit fizettél a futárszolgálatnak. És akkor ebből rögtön már fogod látni, hogy a futárszolgálaton keresel, vagy éppen buksz rajta. Hiszen minden webshopban egyébként logikus, hogy van olyan mód, hogy ingyen szállítjuk a terméket, hogy az ügyfél megrendi nagyobb értékeknél. Ugye ott magunkra vállaltuk a futárszolgálati díjat, de hogyha van egy értelmesebb stratégiád, akkor ezeket a díjakat nem az árrés tömegedből, vagy az árrésedből fogod majd kifizetni, hanem a kísértékű rendelésekből fogod kifizetni. Tehát aki kísértékben rendel, ott a futárszolgálaton keresned kell ahhoz, hogy abból tud fizetni a nagyobb értékű rendeléseket, mert ha a futárszolgálaton is buksz, akkor a végére hát elég nehéz lesz ezt kihozni profitábilisra. Szóval ezeket így mind föl kell írnod, és egyszerűen a végén ki fog jönni, bocsánat, még egy részt kihagytam, azok a fix költségek, amiket ha csak kávéra beírsz, hogy mennyi a bérleti díja mondjuk a raktáradnak, vagy az üzletednek, az irodahelyiségednek, mennyi az a pénz, amit te hazaviszel, mennyi bért fizetsz ki, mennyi az irodaköltséged, telefonszámla, internet, nem tudom, amortizáció, de hát már ilyen messze nem is akarok menni. Ezeket mind a felírod, akkor egy nagyon egyszerű Excel táblából a hónap végén fogsz látni egy olyan számot, hónap végén minimum, hát hetente az már egyen jobb lenne, de az igazi dolog az, hogyha ezt meg fogod tudni csinálni havi bontásban, ami ennek tükrében nagyon-nagyon egyszerű, mert a havi fix költséget úgy is tudod. Az, hogy egy átlagos futárszolgálat, amit te feladsz, szóval az elmúlt 3-4 hónap feladásaiból nagyon-nagyon könnyű kiszámolni, és ki fog jönni, hogy mondjuk egy átlagos csomagot, amikor feladunk, annak az átlagos díja neked mondjuk, nem tudom, 1100 forint nettó. Ha ezeket mind kiszámolod, és egyszerűen 30-al elosztod, akkor már egy napra rá fogod tudni rakni, hogy mennyi fix költséged az egy konkrét napon. Egyébként ide egy tippet hadd adjak, hogy 2 verzió van, egyik az, hogy osztod a munkanapok számával. Szerintem az nem olyan jó, hanem inkább 30-al érdemes, de akkor viszont minden munkaszüneti napra is, tehát szombat-vasárnapra is ezt a táblázatot neked vezetned kell, hogy lásd, hogy hétvégén mi történik, annak ellenére, hogy logikusan majd azt te hétfőn fogod majd becsomagolni. Szóval egy ilyen Excel táblád mindenképpen legyen, hogy lásd, hogy mennyi a napi szintű profitod. Ha ez nincsen, akkor hosszú távon garantáltan 2 út közül tudsz választani, az 1-es vagy a 2-es út. Nincs más út. A következő ilyen pont, amit egyszerűen nem szabad a webshopot indítani, hogy ezt az ember nem látja, az az, hogy ha van raktárkészleted, akkor csak akkor legyen raktárad, hogyha nyomon tudod követni az elfekvő raktárkészletedet. Erre a legegyszerűbb megoldása az, hogy ezt a webshopok is már tudják, a ShopRenter meg az Unosz is már tudja, hogy amikor a terméket bevételezed, akkor úgynevezett FIFO módszerrel viszed be a termékeket. A FIFO az azt jelenti, hogy first in, first out, tehát az elsőt adjuk el, amit korábban bevételeztünk, és az is fog kimenni. Tehát ha ma veszel egy terméket mondjuk 10 forintért, és ugyanilyen terméket mondjuk korábban vettél 8 forintért, és mind a kettőből van még raktáron, akkor amikor el fogod adni a terméket, akkor először a 8 forintos beszerzési árral fog számolni mondjuk a ShopRenter meg az Unosz is, és hogyha azok már elfogytak, akkor majd a 10 forintos beszerzési árral fogsz majd tovább számolni. Ez a legegyszerűbb módja a készletszámításnak, a készletezésnek, és egyszerűen itt nincsen más dolog, mint meg kell nézned, hogy a terméket mikor vételezted be. És itt 2 egyszerű módszer van, amivel tudsz állókészletet figyelni. Az egyik megoldása az, hogy egyszerűen csak beállítasz olyan határértékeket, amikor azt mondod, hogy oké, ez a termék ez már állónak minősül, és akkor valamit kezdnem kell vele. Az egyik ilyen mód az, hogy azt mondod, hogy minden olyan termék, ami mondjuk az elmúlt 90 napban nem fogyott, de raktáron van, az állókészletnek minősül. Vagy ennek egy haladóbb verzió, hogy 3 részre osztod. És azt mondod, hogy ha 90 napban nem fogyott, a 90 az csak egy példa, tehát a 90 napban nem fogyott, akkor az mondjuk egy első szintű állókészlet, hogyha mondjuk 120 napja nem fogyott, akkor az egy 2-es szintű állókészlet, ha mondjuk 180 napja nem fogyott egy sem, és van belőle raktáron, akkor az egy 3-as szintű álló raktárkészlet. És egyszerűen csak hozzáraksz olyan teendőket, ami automatizálni fogja majd tudni a cégedet egyébként, az az, hogy ha egy termék az elmúlt 90 napban nem fogyott, és van raktáron, akkor azt mondjuk le kell akciózni. És akkor itt fogunk megérkezni oda, hogy egy nagyon jó stratégia mentén felépített webshopban a webshopok miket akcióznak. Többféle dolgot tudnak akciózni, tehát lehet olyan akció, amikor akkor akciózunk, ha a beszállító ezt szponzorálja, tehát jobb beszerzési árat kapok, vagy pénzt kapok a promócióhoz, vagy lehet másik, hogy az állókészleteket kezdem el kiárusítani. De lehet, hogy azt mondod, hogy nem akarod leakciózni, hanem a 90 napja nem fogyott, akkor például kirakom főoldalra, mint leginkább ajánlott termékeink, vagy
oda rakom mondjuk a kosár, a checkout folyamatba, hogy ezeket már láttad, ezeket ajánljuk a figyelmedbe, és akkor ezek fognak oda kikerülni például. Vagy azt mondod, hogy kirakom a checkout folyamatba, hogy az ügyfélnek ezt még ajánljam, és azt mondom, hogy ha ezt most megveszed, akkor erre van most 20% kedvezmény, de csak a checkout folyamatnál látják az ügyfelek. Vagy kirakom a főoldalra, vagy kiküldöm a hírlevél listámra, hogy hello kedves regisztrált vásárlóink, vagy hello kedves olyan ügyfél, aki korábban már vásároltál nálunk, csak neked szólok, hogy ezek a termékek most ezzel a kuponkóddal 20% kedvezménnyel vásárolhatok nálunk. És akkor nekik mennek ki ezek a termékek. Hogyha a 90 napban kicsúsztunk, és már 120 napnál tartunk, és még mindig nem fogyott a termék, akkor ezen emelünk, és nem 20% kedvezményt rakunk rá, hanem mondjuk 30%-ot. Hogyha 180 napnál nem fogyott még mindig egy termékünk, akkor ott választunk egy promóciós kampányt, amit egy korábbi podcast adásban már mondtam, hogy milyen kampányokat lehet csinálni, amikor a legegyszerűbb, hogy egyet fizet, kettőt kap. Vagy legyen 50% kedvezmény. A kettő közül az egyik az sokkal eredményesebb, nézd vissza a korábbi podcast adásokat, abban erről beszéltem. Tehát ilyen megoldásokat kell tudnod alkalmazni, hogy ha van raktárkészleted, és nem látod az álló raktárkészletedet így, és nem az, hogy nem tudok rákeresni, hanem nem verik ki a szemedet nap elején, hogy itt az álló raktárkészletem, csinálnom kell vele valamit, akkor a legjobb tanácsom, hogy ne legyen raktárkészleted, mert akkor egy akkora taposó aknán áll a céged, aminél nem az a kérdés, hogy robban vagy nem robban, hanem az, hogy mikor fog majd robbanni. Tehát erre mindenképpen óriási nagy szükség van, enélkül ne legyen a cégedben raktár, ne vegyél termékeket raktárra, mert előbb vagy utóbb, de ebből nagyon-nagyon komoly nehézségeid lesznek. Az álló raktárkészlet nyilvántartásnak, illetve ilyen típusú kategorizálásnak egy másik módja, hogyha nem azt nézed, hogy fogyott-e vagy nem fogyott, hanem megnézed, hogy a raktárkészletednek az arányában hány százaléknak kell fogynia. Tehát például mondjuk van a raktáradban mondjuk 30 darab egy termékből, és ha az elmúlt 90 napban ez a készlet nem csökken legalább 30%-kal, akkor kerül be ebbe a kategóriába. Ez van egy haladóbb technika, mert egy vagy kettő oszloppal többre van szükségeben az Excel táblában, meg egy vagy kettő függvény még kell hozzá, de a végeredmény igazából, vagy a legfontosabb az, hogy ha van készleted, ha kis készleted van, akkor legalább egy ilyen szintű raktárkészletkezelésed, egy ilyen szintű állókészletkezelésed legyen. Ha nagy raktárkészleted van, akkor szerintem nem ez a megoldás, hanem legalább az, hogy ilyen százalékos arányban nézed, vagy pedig az igazán haladó technika, ami szintén nem egy ördöngösség, mert ez meg még 2 oszlop az Excel táblában, az, hogy forgási sebességet számolunk. És ha valamilyen terméknek a forgási sebessége lassul, akkor azt el kell kezdenünk leárazni, akár vesztesége is, de ki kell árulnunk. Miért kell kiárulni? Tehát miért vagy az, hogy a raktáron van? Hát majd elkopik. Ebben igazad van, hogy majd elkopik, csak a valóság az nem így működik. A valóságban, hogyha esetleg többé vagy webshop tulajdonos, és van álló raktárkészleted, akkor pontosan tudod, hogy mindig ugyanaz szokott történni, hogy megvesszük a terméket valamilyen áron, a hónapok során ugye egyrésztről te raktárat fogsz bérelni, ennek van költsége, ami már nyomja ugye ezeket a készleteket, tehát itt már veszteséget okozza neked az álló raktárkészlet. A másik probléma, hogy ha van valamiből 30 darab, akkor abból egy biztosan le fog esni, vagy el fog ázni, vagy meg fog sérülni, vagy ki fogom küldeni az ügyfélnek, aztán visszaküldi majd bontottan, és nekem vissza kell fizetnem minden díját neki. Tehát 30-40 darab termékre garantáltan jut neked olyan masszív veszteséged, ami csak azért van, mert ott áll a raktáradban. Ugye eltűnhet, tönkremehet, amortizálódhat. Nyilván van, ha esetleg olyan terméket raktározol, aminek az ára általában lefele szokott menni, mert mondjuk újabb technológia jön ki mondjuk valamilyen elektronikai piacon, akkor ott aztán végképp rendkívül fontos, hogy nem állhat a termék hónapokon keresztül, vagy ha olyan terméket forgalmaz, ahol van lejárat ideje, szavatosság ideje, akkor ott meg aztán végképp ez fontos. Tehát a végén ki fogunk oda lyukadni, hogy az álló készlet az rendkívül nagy nehézséget fog, ilyen holt tömeget fog okozni a cégnek, még kismértékben is. De a másik része pedig az, hogy az a pénz, ami abban áll benne, azt egyszerűen nem fogod tudni beforgatni. Mert a következő lépés, amit mindenképpen ajánlok, és ez már azt mondom, hogy ha az első 2 megcsinálod, akkor már olyan óriás nagy baj nem lehet, de az, hogy eredményt tudjunk elérni, az kell a 3. lépés. Minimum a 3. lépés. Az az, hogy legyen egy úgynevezett ABC elemzésed. Az ABC elemzés helyen közel nagyon-nagyon hasonlít az álló raktárkészletre, csak pont az ellentéte. Tehát nem a legrosszabb ilyen típusú álló termékeket vizsgáljuk, hanem a legjobbakat. És bármikor néztem meg bármilyen céget, mindig kiderült, hogy a teljes olyan termék, ami a webshopjában megfordul, tehát amiből adnak el, ilyen típusú termékeknek nagyjából 10%-a hozza
a bevételnek nagyjából a 90%-át. Tehát a Pareto elv itt is működik, csak nem 80-20 arányban, hanem 10-90 arányban. Tehát ha webáruházatban van mondjuk 300 termék, amiből az elmúlt mondjuk 3 hónapban vásárolt, tehát 300 féle terméket adtál föl, akkor nagyjából magabiztosan megmerem tippelni, hogy ebből a 300 termékből nagyjából 30 hozta a bevételednek nagyjából a 90%-át. És ez nincsen már, hogy ezt lásd, hogy mind keressük a pénzt, tehát mit marketingezzünk. Minden webshopban van 2, 3, 5, 10 termék, ami a leginkább húzó. De hogyha nem tudod, hogy mik ezek a termékek pontosan, akkor nem fogod tudni, mit marketingezzel. Nem fogod tudni, hogy minél érdemes remarketing kampányokat indítani. Nem fogod tudni beállítani mondjuk a különböző árösszehasonlító oldalakon, hogy milyen termékeket akarok, hogy megjelenjen a weboldalon, és milyeneket nem akarom, hogy megjelenjen. Tehát rengeteg olyan problémával fogsz szembesülni, ami garantáltan pénzt éget, tehát pénzt vesz el tőled, és hát ezt a játékot pénzre játsszuk. Tehát a nap végén a cégednek akkor van értelme, hogyha pénzt fog termelni. És az ABC elemzések a lényege az, hogy elkezdjük kategorizálni a legjobb termékeinket. Hogyha nem tudod a terméknek a beszerzési árát, akkor hát ez nem jó megoldás, de jobb, mintha nem lenne semmi, hogy akkor nézd meg a bevétel alapján, hogy melyik hozza a bevételt, a legjobb bevételeket. És egyszerűen kategorizáld be, hogy mondjuk a teljes termék kínálatomnak mondjuk 5%-a lesz az A kategóriás termék, 5% lesz a B kategóriás termék, és 5% lesz a C kategóriás termék. Ez lehet akár 10-10-10, amit te jónak gondolsz, de alapvetően tudnod kell, hogy melyik az a 3 olyan kategória, amivel érdemes foglalkozni, amire érdemes marketing büdzsét rárakni, amit érdemes mondjuk raktározni, ha már van raktárunk, mert hogyha a raktárkészletünkben az állókészlettel már foglalkozunk, akkor a kérdés az, hogy azokat kipörgetjük, de mit tartsunk raktáron? Hát az A meg a B kategóriát, a C-t talán, de már az sem biztos. De minden mást biztosan nem szabad a raktáron tartani. Tehát, hogyha ilyen alapvető Excel tábláid már vannak, akkor nagyon nagy baj már nem érhet. Viszont lehet, hogy eléggé lehangoló volt ez a mai adás, úgyhogy nagyjából vége felé közeledünk, úgyhogy hadd mondjak egy dolgot, ami reményeim szerint az egészet el fogja billenteni. Az egyik az, hogy ezekkel a nem túl üdítő témákkal azért foglalkozok, hogy tudjak segíteni, és nekem meggyőződésem, hogy ezzel tudlak segíteni. A másik része, hogy amikor ezeket a problémákat megláttam, akkor az a kérdés merült fel bennem, hogy oké, hogyan tudnék segíteni, mit tudnék tenni. Mert ha lenne egy olyan megoldásom, amivel ezt ilyen csettintésre meg tudom oldani a számodra, ha lenne egy olyan eszköz, amivel ezt mind neked oda tudnám adni úgy, hogy igazából semmit nem kell vele csinálni, akkor ezzel tudnának téged támogatni? Ezzel tudnám a webshopodat támogatni? Ezzel tudnám a magyarországi elkereskedelmet támogatni? Ezzel tudnám a magyarországi cégvezetők, vállalkozókat támogatni, ezzel hozzá tudnék járulni, hogy egy élhetőbb, jobb világra ébredjünk. És én azt gondolom, hogy igen, méghozzá azt gondolom, hogy nagyon-nagyon nagy mértékben, sőt azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos pont, és hogyha ezt meg tudjuk valósítani, akkor egy óriás nagyot léptünk előre. És a mai napra, hát lehet, hogy az egyetlen jó hírem, az az, hogy ezt meg tudjuk valósítani. És ma még nem tudok róla túl sokat mondani, viszont hamarosan fogok neked hozni egy olyan megoldást, ahol az az ígéretem, hogy 30 másodpercet kérek tőled, nem többet, mint 30 másodpercet, és nagyjából 5 egérkattintást, és az 5 egérkattintásnak eredményeképpen minden, amit most neked elmondtam, hogy mire van szükség a cégedben, az ott lesz előtted nem egy Excel táblában, hanem egy professzionális cégvezetői döntéstámogató felületen, grafikonokkal, pontos kimutatásokkal, mindennel, amire szükséged van. És amikor ezt én megláttam, hogy ilyen helyzetben van a magyarországi elkereskedelem, a KKV kategória, akkor azt mondtam, hogy addig nem nyugszom, amíg egy ilyen rendszert nem építek föl. És ezzel a rendszerrel lassan kezdünk az 1.0 státuszban lenni. Tehát lassan kezdünk ott lenni, megmutathatom neked. És azáltal, hogy megmutathatom neked, még nem vagyunk az út végén. Ott tartunk, hogy elindultunk, és már lehet rajta fejleszteni. És ha ez a dolog téged érdekel, akkor a videó alatt találsz egy linket, amire, ha kattintasz, akkor egyrészt több információt fogsz kapni erről a cégvezetői döntéstámogató rendszerről, a másik pedig, hogy egy béta tesztelői programot fogok hirdetni. A béta tesztelői programban 100 cégvezetőt keresek, akiknek oda fogjuk adni egy egészen döbbenetesen nagy kedvezmény mellett ezt a dashboardot, és csak annyi lesz a kérésem, hogy használd,
fejleszd ezzel a cégedet, és kérlek szépen, hogy adj nekem visszajelzést, hogy tudok még többet neked segíteni, hogyan fejlesztem ezt a rendszert úgy, hogy még inkább tudja a te érdekedet szolgálni. És hogyha ez megvalósul, akkor ez egy nyer-nyer-nyer együttműködés lesz, mert nyerek én, mert lesz egy olyan termék a mi cégünkben, ami hiánypótló a magyar KKV webshopok piacán. Nyersz te, mert kapsz egy olyan támogatást, amire én az egész világon nem láttam még példát. És egyébként nyer az egész Magyarország, hiszen ma sok mindenből jól állunk, de sikeres magyarországi KKV kategóriás cégekből annyira nem, és ehhez szeretnék hozzájárulni. Hogyha ez a téma téged érdekel, akkor alul a link, nézd meg, hogy miről van szó, és bízom benne, hogy ezen az úton közösen fogunk menni. Ez itt a Checkout Surányi Ferivel, egy podcast webshop vezetőknek, akik nem csak nyereséges céget akarnak, hanem közben jól is akarják érezni magukat. Tippek, történetek és őszinte beszélgetések, hogy ne csak a bizniszt csináld jól, hanem az élet nevű játékot is.